Üdvözlök mindenkit, Kisek Norbert vagyok. A kriptopénzek tündöklése és bukása címen egy pár gondolatot szeretnék közreadni. Először is olvassuk el ezt a kis kockázati tájékoztatót. Tehát a következő információk kizárólag tájékoztató jellegűek, nem minősülnek befektetési tanácsnak, befektetési tanácsadással nem foglalkozok. Kriptopénzekbe való befektetés kereskedés jelentős kockázattal jár és veszteséggel is zárulhat. Csak és kizárólag saját felelősségeden kereskedj kriptopénzekkel. Tehát ez volt a kis szolgálati közlemény. És ahol el akarok indulni, az ugye ez a kép, ugye a szerelmes Patrik, ami igazából azt akarja szimbolizálni, hogy sok ember beleszeret egy gondolatba, beleszeret ugye abba, hogy majd a kriptopénzek megváltják a világot számára, szuper gazdag lesz belőle, és ugye ahogy ezek a keresőmotorok manapság működnek, folyamatosan gyakorlatilag ilyen pozitív megerősítő cikkeket fog találni az interneten, oldalakat fog olvasgatni, és valahogy ugye azok a információk, amik nagyon lényegesek, én szerintem elsikkadnak. Tehát mik ezek a lényeges információk? Lényeges információk, amik általában szabályozók felől érkeznek, tehát a különböző jegybankok, országok, Európai Unió és minden egyéb ilyen fontosabb intézmény felől érkeznek. Ezzel szemben az ember olyanokat olvas elsősorban, ami tulajdonképpen vagy ilyen befektetők, spekulások felől érkezik, vagy a kriptopénzek kitalálója, aki természetesen szeretné, hogyha ugye ezen gazdagodna meg. Tehát egy erős pozitív reklámot sugároznak az ember felé. És az ember is sajnos olyan, hogyha beleszeret egy gondolatban, amit már az előbb is mondtam, ami negatív, hogy is mondjam, tehát ami negatív tényező lehet, negatív hatással lehet az ő gondolkodására, illetve annak a tartalmára, azt megpróbálja kizárni. Jó, tehát én most egy kicsit erre a negatív, tehát a sötét oldalát szeretném egy kicsit kidomborítani, hiszen érdemes elgondolkozni, hogy mi lehet a kriptopénznek a jövője. Jó, tehát azt, amit tudunk, hogy blokklánc technológia, ugye ez az alap, és akkor ennek tulajdonképpen egy ilyen mellékterméke tulajdonképpen a kriptopénz. Az, hogy a blokklánc technológia egy jövőben mutató, a jövőben egy fontos technológia lesz, de hát úgy szerintem nagyjából mindenki egyetért, én még nem hallottam egyetlen egy negatív hangot se ezzel kapcsolatban. Azt mondják, hogy akár sok iparágat is meg fog változtatni, meg fog reformálni. Úgyhogy én személy szerint, mint befektető úgy gondolkozok, hogy ezek a blokklánc technológiával foglalkozó cégekbe érdemes befektetni pénzt mindenféleképpen. Viszont a kriptopénzekben nem, amit majd ezután szeretnék kicsit bővebben kifejteni. Még egy kicsit a blokklánc technológiával kapcsolatban, ugyebár azt mondtam, hogy én elsősorban részvényekben az ezeket hogy is mondjam, kigondoló, fejlesztő cégekbe, illetve ezt alkalmazó cégekbe próbálnák befektetni. Itt lehet látni, hogy például a blokklánc technológiával kapcsolatban kiknek van viszonylag nagy szereplők közül a legtöbb szabadalom benyújtva blokklánc technológiával kapcsolatban. Lehet látni, hogy van itt Alibaba, Bank of America, IBM, Mastercard, Walmart. Tehát egy nagyon széles területen foglalkoznak ennek a hasznosításával, ami szintén alátámasztja, hogy valószínűleg ott azt mondom, hogy okos emberek ülnek, tehát szerintem jól tudják szelektálni, hogy mi lehet számukra fontos és mi nem. Tehát, hogyha ők úgy gondolják, hogy ez a viszonylag még kezdetleges technológiai idézőjelbe számukra biztos hosszabb távon hasznot fog hozni, és fektetnek bele, pénzt fektetnek bele, akkor én ezt gond nélkül elhiszem, hogy ez egy olyan technológia, amiben érdemes a jövőbe befektetni. És akkor most visszatérnék a kriptopénzekre, illetve annak a szabályozására. A szabályozás úgy néz ki, hogy sok országban tiltják,
viszont vannak olyanok, mint például Kína, hogy a bányászatot azt engedélyezik, hiszen az pénzt hoz az országnak, viszont amit kapnak cserébe kriptopénzt a bányászék, hát azt viszont nem tudják felhasználni. Tehát a cserebere, a kriptopénzek cserebere és a többi az már nem engedélyezett. Akkor jön ez a tűri kategória. A tűri kategória az tulajdonképpen a meglévő pénzügyi rendszerbe próbálja a kriptopénzt beleszorítani, tehát pont ugye a lelkét öli meg. Ez nem egy alternatív pénzügyi rendszerként fog működni, hanem úgy, mint bármelyik pénz, tehát most mit mondjak, USA dollár, bankokon keresztül lehet ide utalni, oda utalgatni, pénzváltóval lehet majd vele váltani pénzt, de mint elszámoló rendszer, pénzügyi rendszer nem fog működni. Tehát azért ezt már tiltani fogják, hiszen azt nem tudják így előre ellenőrizni. Jó, tehát ez a tűri kategória ezt takarja, és ez a gondolkozik, ez pedig, mivel látják, hogy jó, bele próbáljuk ebbe a meglévő pénzügyi rendszerbe szorítani ezt a kriptopénzt, de nem lehet, hiszen bizonyos jellemzői azért nem engedik meg, vagy legalábbis olyan veszélyeket hordoz magával, ugye, amit az előbb is mondtam, pénzmosás, nem lehet ellenőrizni, tehát ami gyakorlatilag egy külön szabályozást tesz szükséges a kriptopénzek számára, jó? Akkor itt jön a szabályozás, tehát itt két nagyon fontos ugye, szabálynak kellene megfelelni, amit ugye a világon mindenhol erőltetnek, a legjobban ugye bár a pénzmosás, és utána ezt a GDPR, tehát ez a magánszemélyeknek az adatának a kezelése, tehát ez az adatkezelési szabályoknak kell, hogy megfeleljenek. Ha azt veszük, hogy a kriptopénz ugye nincs emberhez kötve, tehát anonim pénzkezelést tesz lehetővé, tehát pénzmosásra alkalmas, ami rögtön azt mondja, hogy itt egy hatalmas probléma van. De azt hozzáveszünk, hogy azt mondják, hogy a pénzmosás akkor ugye szűnik meg, hogyha mondjuk tehát ezt a kriptopénzt egy személyhez tudjuk rendelni valamilyen úton, módon, de ha a személyhez kötjük, akkor rögtön jön a GDPR, és azt mondja, hogy hát ezek személyes adatok, személyes adatkezelési törvénynek kell megfelelni, kérem feleljenek meg. Tehát valamelyik mindenféleképpen, vagy hogyha anonimak, ugyebár nincs GDPR probléma, hiszen személyes adatokat nem kezel, de viszont akkor nem felel meg a pénzmosási törvénynek. Ha a pénzmosási törvénynek megfelel, akkor jön, hogy a GDPR-nak is szintén meg kell felelni. Tehát ez egy olyan dolog, ami megkerülhetetlen, mert ezt soha nem fogom elhinni, tehát azt nem hiszem el, hogy ezt a két törvényt fölfüggesztik majd a kriptopénzek kedvéért, vagy arra ezekre a kriptopénzeket nem fogják alkalmazni előbb-utóbb. Hogy én ezt látom, ezt a történetet, ugye volt egy fölfutása a kriptopénzeknek, ahol elkezdték ugye tiltani a különböző szereplők, államok, pénzügyi rend, tehát jegybankok, stb. Ezt a kriptopénzt, hoztak ezzel kapcsolatban törvényeket, de aztán összeomlott a kriptotőzsde, a kriptopénzek, és akkor úgy gondolták, hogy na, akkor ez a történet kipipálva el lehet felejteni, nem kéne semmi szabályozást. Na igen, ám de a kriptotőzsde túlélte ezt a beesést, ezt az összeomlást, és akkor most ugye megint megpróbálkozik az ott a közeljövő, vagy az elmúlt időszakban ilyen emelkedéssel, egy-két hullámban. Viszont ahogy lehet látni, hogy ezek a szabályozók is ugye kezdtek aktiválódni, tehát portfólió már két cikket olvastam a közeljövőben, egyik ugye nem tudom hány ország pénzügyminisztere mondta, hogy na hát az ételő a kriptopénzeknek a szabályozására, és akkor ez egészen odáig vezetett, hogy az Európai Unió is mondta, hogy na hát akkor itt lesz az idő, 2021-ig legkésőbb ki kell a kriptopénzek szabályozására dolgozni egy törvényt, és ugye el kell kezdeni alkalmazni. Tehát ugye ez a szabályozó rendszer nem lehet túl nehéz, hogy
mit fog tartalmazni. Egyrészt, hogy az összes megjelent, tehát az összes kibocsátott kriptopénzt majd egy központi rendszerbe be kell jegyezni. Most ugye, illetve magának ennek a rendszernek ugye egy rálátása lesz majd ezeknek a különböző kriptopénzeknek a úgymond főkönyvére, tehát abban mindenfajta adatot ki tud majd olvasni. Ami viszont azt fogja jelenteni, hogy amit idáig mondtak, hogy ez a szabadság, a függetlenség, ugyebár államoktól, pénzügyi rendszerektől függetlenség, ez nem fog megvalósulni, hiszen pont, hogy inkább egy teljes, tökéletes rálátást fog látni, teljes kontrollt a pénzügyi rendszer fölött, hiszen ezekben már olyan mélységű adatot tudnak rögzíteni mindenfajta egyes tranzakcióval kapcsolatban, ami gyakorlatilag, hát azt mondom, hogy a pénzmosást, az adó megkerülést és minden egyéb ilyen dolgot ki fog küszöbölni, meg fog akadályozni. Jó, tehát csak arra kell gondolni, hogy egy személyhez hozzá van kriptopénzek, adott pillanatban rendelve, ellopják tőle, mondjuk ez most egy ilyen példa lesz, ellopják tőle, rendőrséghez betelefonál, továbbítják a jegybankhoz, vagy teljesen ez a felügyelő szervhez, felügyelőszerv megállapítja, hogy az adott személyhez melyik kriptopénzek voltak rendelve, és egyszerűen letiltja azoknak a felhasználását. Érdemes volt ellopni? Nem. Ha majd valaki jelentkezik, hogy én ez teljesen legálisan jutottam, akkor két dolog van. Egyrészt ugye teljesen vissza tudják vezetni, amint a kriptopénzek megjelennek ki, mindent ki tudnak majd olvasni a főkönyvéből, ugyebár mert mindent rögzít. A másik rész meg majd akkor, hogyha be tudja bizonyítani, hogy legálisan jutott hozzá, akkor majd ő visszakapja azt a kriptopénzt, felszabadítják. Úgyhogy majd ilyen történetek lesznek. Illetve azért Kína. Tehát, hogyha Kína nézzük, hogy ők vannak legelőrébb a saját kriptodevizájukkal kapcsolatban. Tehát ők járnak legelőbb tehát elől a fejlesztésben, és valószínűleg 2021-ben már egy digitális yuan bevezetnek. Hát ott azért el lehet képzelni, tehát ott se a szabadság diadalaként képzelik el ezt a kriptopénznek a bevezetését, hanem pont, hogy a kontroll kiterjesztését, tökéletesítését. Jó, tehát ez körülbelül ezzel kapcsolatban ennyit szerettem elmondani, illetve van itt egy kis tréfa-répa. Ugyebár, hogyha világpénz, elszámoló pénz, tehát a világon kevés olyan pénz van, amit több helyen igazából elfogadnak ilyen elszámoló pénzként, tehát az USA dollár, az eurót is elfogadják, illetve ugye a Kína is törekszik ennek a yuannak a minél több területen való elfogadtatására. És akkor képzeljük el ezt a találkozót, ahol a világpénz elszámoló pénznek a képviselői találkoznak, tehát az USA dollárra a Trump képviselő, az eurót a Merkel, a kínai miniszter természetesen a yuant, illetve megjelenik a kis pólójába a kockafejű barátunk. Ugye az egyik kriptopénznek a fejlesztő, hogy majd megvitassák a világnak kérdéseit, tehát önök szerint, ti szerintetek ez elképzelhető, de meg teljesülni fog, tehát így kell ezt a kriptopénz jövőjét elképzelni, hogy sose fogják engedni, hogy ez egy elszámoló világpénz legyen. Ha van az a kis történet, vagy teljesen mindegy, hogy nevezzük, összeesküvés elmélet, hogy az arab országok, arab diktatúráknak a kis diktátorai összeültek, és elhatározták pár évvel az arab tavasz előtt, hogy egy vagy két évvel, tehát minimális volt az eltérés, az arab tavasz előtt tényleg, tehát egy másfél évvel történt az esemény, hogy az olajkitermelés esetén ugye eddig az elszámoló pénz az USA dollár volt, tehát az olajat az USA dollárban számolták el, hogy ők ezt ugye kipróbálják szorítani, és majd valami más elszámoló pénzt fognak bevezetni, vagy eurót, vagy yuant, vagy mind a kettő teljesen, de USA dollárt ki akarták szorítani. Sokan azt mondták, hogy aztán ugye akcióba lendült az Amerika titkosszolgálata, és
következménye lett ez az arab tavasz, ahol ezek a diktátorok ugyebár elbuktak, kivégezték őket, börtönbe kerültek. És mindenki eldönteti, hogy volt elköze annak, hogy megpróbálták Amerikának ezt a egyeduralmát megtörni, vagy nem volt köze semmi, ez csak egy teljes véletlen folyamat, két különböző folyamat volt. De ha ez igaz, akkor ez szintén azt erősíti, hogy a kriptopénzeket, hogyha nem engedték meg, hogy kiszorítsák akár az olajpiacról az USA dollárt részben, akkor majd a kriptopénzek nem fogják ezeket a jelenlegi világpénzeket tudni kiszorítani, mert nem fogják engedélyezni, szabályozással megölik. És akkor következő a biztonság. Ugye lehet hallani, lehet olvasni ezeken a különböző oldalakon, hogy hát mi már nem bízunk az államokba, a jegybankokba, nyomtatják ugye orbaszájba a különböző hazai pénzeket, elvesztik az értéküket, szuperinfláció lesz, vagy nem tudom, hiperinfláció lesz, stb. Tehát akkor az államokban, az állami által, illetve a jegybank által képviselt pénzrendszerben nem hiszünk, na de akkor kibe hiszünk föl, tegyük föl a kérdést, ha egy kriptopénzt veszünk. Na, hát akkor most megválaszolom, mi volt a hatásszünet. Hinnünk kell ugye a fejlesztőbe, aki a kriptopénzt fejleszti. Hinnünk kell a biztonságba, amit a bányász cég nyújt. Akkor a kriptotőzsdékbe kell hinni, meg még ugye a spekulánsokba. Ezek az emberek, akik tulajdonképpen most a kriptopénzek mögött állnak, így ez a nagy csoport, aki nagy mennyiségű kriptopénzt tart magánál, és tőle függ akár egy árfolyam. Tehát most akkor ez a bizalom alapja. Tehát az egyik szempontból ilyen spekulások, magánszemélyek, a másik rész meg az állam, illetve a különböző jegybankok, pénzügyi rendszer. Tehát megint mindenki eldönteti, hogy ő kire szeretné bízni a pénzét. És akkor itt a Wall Street farkasok kerül ide, tehát amit előbb is mondtam, hogy milyen spekulációk fog közeljövőben akár előtérbe kerülni, vagy mikre kell figyelni. Tehát a Wall Street farkas, amit csinál, volt, amikor a gazdagból szupergazdaggá vált, az a történetnek az alapja, hogy vett kis cégeket, bevezette a tőzsdére, természetesen a kis cégeknek a részvényeit megszerezte filléreké, fölpumpálta a részvényárfolyamot, és aztán az a rengeteg részvény, ami zsebébe volt, azt szépen eladogatta az embereknek hihetetlen profittal. Tehát a kriptopénzeknél is ugye van azért jó pár helyen hallottunk olyan történeteket, hogy a 60-70%-át is akár a kriptopénznek kibányázta a fejlesztője, és akkor bevezetésre került a kriptopénz a kriptotőzsdére. Hát most nem tudom. Tehát én azért jó kis analógiát veszek, hogy mit fog avval rengeteg kriptodevizával csinálni. Avval kicsi, ami a forgalomból, avval fölpumpálja az árfolyamot, és amikor már jó magas, akkor szépen elkezdi, már szerintem viszonylag, és az a kérdés, mert neki gondolom a legkevesebb ráfordítás volt, ezt előállt ezeket a kriptopénzeket, legkisebb költsége meg tudta csinálni, szépen akár szólhatja ki végtelenségig a kriptopénzeit. Tehát a kis ember, aki fölvásárol a kriptopénzet, lesz majd az elszenvedője a kriptopénz fejlesztőjének a meggazdagodásának. Jó, tehát így körülbelül ezt szerettem volna egy kicsit így fölvillantani, hogy ez a szabályozás milyen irányba tart, illetve nem a különböző oldalakat érdemes sokszor, vagy érdemes olvasni, de amit az állami szabályozók felől érkező információkat találunk, azt nagyobb hangsúllyal vegyük figyelembe, mint amikor ilyen magánszemélyek kezdenek el filozofálni, hogy majd mennyit fog érni a bitcoin. Tehát lehet látni, hogy van ilyen, nem tudom, egy ikerpárt, az csoda,
azt mondják, $1 millió fog érni egy bitcoin. Illetve vannak ilyen nagyon szép hívószavak, meg a digitális arany, tehát már rögtön ez a képzetét kelti az ember, hogy ez valami fantasztikus, szuper drága dolog lehet. Tehát azért ne felejtsük el, ez egy akármennyire összetett is, de ez egy egyszerű algoritmus. Úgyhogy, és akkor elkezdik tehát meg ez is tényleg, tehát ilyet is találtam, még ezt elmondom, tehát bányászat, belekapaszkodnak ebből, hogy bányásznak, és elkezdik összehasonlítani mint az aranyat, hogy mennyit bányáztak, mennyi van még tartalékban, meg hogy azt a tartalék valamilyen úton, módon növelhető-e esetleg. Tehát szerintem már odáig merészkedtek, hogyha majd egyszer fölmegyünk a világűrbe, és nem tudom, honnan fogjuk majd a világűrből bányászni az aranyat, akkor végtelen mennyiségű arany fog rendelkezésre állni, ami természetesen aláírunk. Ez biztos így van, de jelenleg ezt tudni, hogy nem a realitás talaján mozog, illetve egy algoritmust, az, hogy most véges darab állítható elő, hát fölírok én is mindenkinek 3-4 olyan egyszerű képletet, aminek véges megoldása van, tehát ez most ne, illetve közgazdasági szempontból nem az attól lesz valami drága, mert korlátosan áll rendelkezésre, az csak az egyik tényező, hogy persze álljon korlátosan rendelkezése, a másik, hogy valami miatt legyen szüksége az embernek arra az adott dologra. Tehát itt az arany. Tehát egyik része ugyebár tehát a rendelkezésre álló mennyiség a szűkös, a másik rész, amióta a világ meg megtalálta az ember az aranyat, azóta ékszereket készít, a gazdagság, a hatalomnak a szimbóluma, tehát ez velünk van, tehát amióta az ember azóta ragaszkodik, imádja az aranyat. Tehát a kettő között ez a hatalmas különbség, hogy az egyiknek már bizonyított, gyakorlatilag az emberiség majdnem történetére, majdnem együtt velünk él a dolog. A másik az, meg mondom, tehát egy digitálisan előállító, vagy hát igen, egy digitális jel tulajdonképpen a számítógépen egy algoritmus futtatva. Jó, tehát akkor így beszeretném akkor most fejezni ezt a gondolatkört. Remélem tudtam segíteni, mindenki figyeljen arra, amit mondtam, és legközelebb majd valami mással jelentkezek. Sziasztok!